Nem vagyok egy nagy csirkemell rajongó, de egy-két recept van, ami úgy kedvessé teszi számomra ezt az alapanyagot. Az egyik az, amikor hirtelen megsütjük, és belül marad az összes szaft, és nem szárad ki. A másik recept pedig ez, amit most megmutatok, ez egy olaszos töltött csirkemell. Natur krémsajtra van szükségünk, és a krémsajtot kikeverjük a saját ízlésünk szerint. Én most fokhagymával, oregánóval, aszalt paradicsommal és egy pici rozmarin levéllel fogom természetesen sóval együtt kikeverni, és ezzel fogom megtölteni a csirkemellet. Ez a zsíros krémsajt, ez szépen, ahogy melegszik és sül a csirkemell, ez belül egyre olvadósabb lesz, és szépen a benne lévő zsírok becsúsznak a csirkemell rostjai közé, és attól lesz annyira ízletes és szaftos. Annyira jó sűrű krémsajt, hogy nagyon magas a zsírtartalma, és nagyon jó az illata, tehát ezek a jó kis sajtos, vajas illatok is bemennek a csirkemell rostjai közé. Nem túl sok, 2 gereszt fokhagymát fogok belerakni. Fokhagyma mellett egyébként, amikor majd ki kell, a petrezselyem is nagyon jó ehhez a recepthez, és bármilyen friss zöld fűszer. Hát most az oregánó az még szárított, de ennek így is szerencsére ennek a fűszerféleségnek szárítva is jó az illata. Teszek bele egy nagy csipet sót, aszalt paradicsomot, na ebben aztán van umami, a szárított paradicsomban, ugye ez a legújabb kimutatott íz, és egy kis rozmarink. Rozmaringot ne vigyük túlzásba, mert nagyon erőteljes illata van, nagyon rá tud ülni mindenre, viszont egy pici nagyon jól mutat ezekben a receptekben. Jól összekeverem. Jöhet a csirkemell. Fogjunk egy vékony pengéjű hegyeskést, és próbáljuk a hús közepét fölszúrni, úgyhogy egy picit ilyen irányban van most a kés pengéje, és belül szépen vágjuk fel, úgyhogy kívül a nyílás az maradjon akkora, mint amekkorán beszúrtuk a kést. Tehát ferdén beszúrom, végigvágom belül, és kihúzom. És akkor fogunk egy habzsákot, beletöltjük a ízesített krémsajtot, és így, hogyha zsákból töltjük be, akkor kicsi marad a nyílás, viszont szépen meg tudjuk tölteni. Meg is vagyunk, kívülről is alaposan besózom a húst, mert vastag. Veszünk egy jó kis tepsit, jól beolajozzuk. Jöhet a 2 szép töltött mell, és itt van nekem egy marék paradicsom, ami meg van már mosva. Azt csak köré dobáljuk. Jöhet rá 1-2 új hagyma. A tetejére is rakunk egy pici olívaolajat. És 180-200 fokra előmelegített sütőbe rakjuk. Hát ez körülbelül egy olyan 3-4 óra alatt el is készül. Amikor azt látjuk, hogy szépen pirul a hús, akkor valószínű belül is szépen fölmelegedett a sajt, és átsült a hús.
Szerintem a legjobb a krumplipüré hozzá, bár nem olaszos, de jó hozzá. Borbás Marcsi minden könyve a www.1.shop.hu oldalról rendelhető.